Mit csináljunk, hogyha egy munkatárs a kiadott utasításra vagy feladatra nemet mond, azaz nem hajlandó elvégezni, és ezt nyíltan ki is fejezi. Persze mondhatnám azt is, hogy örülj annak, hogy legalább szemedbe mondta azt, hogy nem, mintsem, hogy azt mondja, hogy igen, és egyébként mégse csinálja meg. De valójában a legfontosabb, hogy kiderítsük azt, hogy mi van a nem hátterében. Lehet, hogy még ide is lenne rá, lehet, hogy még képessége is lenne rá, de azzal takarózik, hogy nincs benne a munkaköri leírásába például. Ennek számos oka lehet. Az egyik az, hogy hogyan adjuk ki a feladatot. Ténylegesen érti azt, hogy miért kapja ezt a feladatot, mi múlik ezen, miért fontos, hogy ezt megcsinálja, miért fontos, hogy pont ő csinálja meg. Tapasztalatom az, hogy minél több megértést adunk a feladathoz, annál nagyobb hajlandóságot is az elvégzéséhez. A másik viszont az, hogy bizony nagyon gyakran tapasztalom azt, hogy hiányzó funkciók vannak egy cégben, betöltetlen pozíciók. És ezeket a munkákat szeretnénk szétosztani a kollégák között, úgy, hogy tényleg se szakértelmük nincsen hozzá, se a pozíciókban nem tartozik bele. Ilyenkor azért érdemes megvizsgálni, hogy egy-két plusz személy felvételével lehet, hogy sokkal kényelmesebbé tudnánk tenni a feladatok elvégzését, illetve sokkal nagyobb mennyiségű feladatot tudnánk kiadni és elvégeztetni.